Gyerünk Savale, hadd szóljon! Gyere kislány, higgyunk valami, nehéz eset vagy, azt mondta valaki. Ne parázz, őszinte vagyok, nem havi, elbújhat mögöttem a többi favi. De kapcsolat az nem kell, szeretlek egy napig, nem bírnám én mellettem, csak egy darabig. Megsérült a lelkem, de a vérem szaki, rajtam elrontottatok valami. Hol van az a lány, aki felé boldog lenni, a szívéért mindent megtenni? Belemennék a tűzbe, meg lehet a bőnbe, ha végre ide is érni. Én várok már jó ideig, most már nyár van, de kaptam már sok hideget keresnek. De nem tudom, hol vagy én, ha megállnálak, csak annyit mondani. Gyere kislány, ígyunk valami, nehéz eset vagy, azt mondta valaki. Ne parázz, őszinte vagyok, nem havi, elbújhat mögöttem a többi bali. A kapcsolat az nem kell, szeretlek egy napig, nem bírnám én melletted, csak egy darabig. Megsérült a lelkem, de a vérem szaki, rajtam elhoztam.